Na, itt vagyunk. Megy a film. Hát gyerekek, hallod, olyan helyre hozott, hogy iszonyat. Tényleg. Gyömrői tó. Egy kicsit az a feeling. De mégse. Nagy hegyek, minden. Dia iszonyatosan rajta van a vizem most. Finom? Már akkor kezdtek vagy izére, diófájára hasonlít. Na? Ott nagy buli van. Nagyon durva, atyós. Itt vagyok én is, hogy nehogy azt higgyétek, hogy se vagyok. Kajakba le kell filmezni. Mert tényleg, már ilyet hallottam, hogy össze van komponálva ilyen fénykép, meg ilyen hülyeségek. Igen. Aha, kajakra. Kemény. Nem vagyok itt. A szugatyába, cipőbe. Hatalmas. És még hallod, még a dia, az még azt mondta, hogy hallod, déli kabátot hozzak magammal, mert délre megyünk. Mondom, jó van. Éjszakra. Vagy éjszakra, nem mindegy? Nem. Ott vannak ilyen hajók. Jó a hajóban, te hajózni, hallod? Melyikkel? Ez a kékkel. Ez nem is ilyen jakt. Aha. Naphoz hosszúgatja. Nem ide készültünk.